Üdvözlök mindenkit, ez nem az a mentés, itt meg van Venti. De mindjárt jön a befelé. Igen, ott a nevem. Névnapomban adhattok valamit ez alapján. Meg ott a másik is. Ez a Samsung meg még mindig szar. Na befelé most. Na, magás is nézi a Gamescom bejelentéseket. Legjakor indítom ezt a streamet. Pontosan így akartam. Még nem végül fontos. Annak máskor se legyek fontos. Na de Mikának a csapatát építem. Remélem ez a hét most más lesz, mint a múlt heti. Már azért jól keresztbe tett nekem nyilván az ostoba tutorial csinált meg előbb, mint az eventet, amihez adunk egy elég komoly időkorlátot. A tutorial az meg semmiet se, rohadjanak meg, legfeljebb egy 40 naposat. Plusz jutalomért, mekkora nyomorultak. Na de... Nem is néztem, hogy 75-ös szintű csak. Jó, akkor... Igen, már nem bánom. Ugye a talentjét már nem tudjuk farmolni. De múlt héten jó lett volna, természetesen, csak... Akkor hulla voltam. Nem, mint most nem lennék az. 20-as megint. Noel, nem döglünk meg. Kivéve, ha Abyss förmedvényen nem megyünk. Oh, how exciting! Ja, tényleg. Japán nyelv rátállít. Valami nem volt stimmelve. Meg ekkor is japánul beszél? Ja. És 21-es Mona is jön. Kis fogyasztás lesz csak. Én már réges 90-es, hova megyek? És 19-es Alekino, nagyon jó. Mindig nézem, hogy mit látok itt a szemem sarkában, megint ez a kibaszott nyomorult fülesnek a borításra. Nem igaz, hogy miért nem tudtak simán ilyen szivacsot betenni, miért kellett beborítani a világ leggyengébb műanyagával? Mi néhány hónapon belül már kezd foszlani. Külön vicc az egészben, hogy ez a műanyag teljesen lefoszik róla, akkor a szivacs az, hogy kigurul. Zsenik. Meg lehetett volna oldani azt, hogy mondjuk ezt a szivacsot oda varják valahogy, rögzítik teljesen, és a műanyagot kihagyják. Na de, meg vagyunk ezzel. 80 szint, és csak a szetekben ott. Pont, hogy van krajók. Ó, tele vagyunk, és Wolfuk. 13-ja. Minimum egyszer le kell győzni, hiába nincsen bádunk.
Ezt is felírom akkor ide. És Severus meg a Diana fejlesztésén még mindig tartozok. Jó tudni. Jó, azt a HP-sot viszem tovább. Akkor nem hiszem, ezt is fel lehetne vinni. Bár a meszteri nem a legfontosabb. Eddig is leértetek ti a tengerpartra? Na mindegy. Ja, most már nincsen semmi égető nyomorult event a közelben. Annyira fontos lenne, hogy ez beszarás. Ezekkel még mindig lióébe vagyok maradva. Jó lesz. Aktiválódik a tüzetjére. Ezt imádom. Nincs ellenség a közelembe, akkor nincs tüzem egyszerűen. Most nincs. Remélem ez is cancellation az a kötve, hogy ilyenkor történjen valami. Csak azért nyomom be az elementárt, mielőtt még besatlakoztam volna a harcba. Többi meg ki lesz szólva magának, ha már 10-szeres szorzón van. Ja, Venutékhoz lenézünk. Jó lesz az a csapat. Legalábbis Arlequino kezeskedik érte. Ez az
az. Basszus. Ezzel nem adja be. Nyomottam volna rá ajakritet. Nyee. Nem adja. Nem aktiválódna. Csetes farkadat azt. Írjunk oda. Még. Levedékeset találna el. Nem tudom, mit akartam. Szinte senki nem lép, de venutak meg lesznek. Ez az Artinak annyi. Ja, annyi megvan, Wolfuk tele lesz. Ó, milyen fegyverem van nekem. Van itt elég remek. Hát ezt ma nem lehet. Legalább ez a fegyver legyen fullos. Ögy! Ha már neki adtam. Igen, ott nincsen semmi.
Mastery, nem baj, az is kell néha. Inkább atagrap, ha már nullán van. Bár neki nem feltétlenül. Csak a dalhal nem vagyok. Ezek a lövedékek sose találnának el. Anyádat! Gyere ide! Nagy nehezen el tudnak találni. Azt is lett? Na. Mindig arra a tetves. Állasra megy rá. Hello, Ethan Lancaster, hello, Keszlavas, sziasztok! Ez még mindig csak a második boss fight. Egyébként Mikával, nem is tudom mióta tartozom a szülinapjával. Ja, legalább 10 napja. Megnézem, mikor volt neki. 11. 2 hete. Jó, soha többé ne legyen ilyen. Ennyivel később tudok csak egy fejlesztési karakternek. Adni. Mi szóltok az új hajógéphez? Nem sokat láttam belőle. Egyelőre inkább ennél a játéknál oldják meg a problémákat, aztán csináljanak újakat. Én annyit mondok.
Genshin már nagyon hosszú ideje ilyen sebelse nélküled a hozzáállásom. Úgy a történet jó, az új terület tetszik. A karakterek tetszenek, csak... Hogy fogalmazzam meg, egy pillanat. Alig hallom magam a zenétől. Hogy fogalmazzam meg, hogy adott egy eszméletlenül jó világ, nagyon jó karakterekkel, és ezt az egészet beletették egy fos tengerbe, gyakorlatilag. Ami a gacha. Az egész, hogy... Hát mint ami miatt is teljesen kiakadtam. Hogy oké, hogy adjunk egy eventet, amivel fel lehet fedezni az egész területet. Ha jól emlékszem, Nátlánban is volt ilyen. Viszont azt az undormány baromságot, amit elkezdtek, hogy egy 2 órás tutoriált adtak a játékhoz, és azelőtt nem kezdheted el magát az eventet se. Emiatt, tényleg azt is mondhatnám, hogy gyűlölöm az új területet, de az új terület, a karakterek, a történet eddig, ameddig tartott, jó. Nincs rá negatív kritikám. De amiben benne van, az egész keret, mint játékműfaj, na az szar. Különösen olyan embernek, akinek egyrészt 2 mérése van, mint nekem, úgy talán még streamben meg is akarná csinálni, úgyhogy nem ér rá bizonyos dolgok miatt, annak kényszervelés az egész, hogy minden megint csak időponthoz van kötve. Ezt a rövidke eventet is megcsináltam a főmentésen, ha már a streamben nem tudtam a sztorit megcsinálni. Az abszolút jó volt, csak megint csináltak egy olyan hülyeséget, hogy ami eddig volt, fotózzak körbe Sneznájában. Ja, aztán fel se oldottam a izéket, meg ja, a webeventek is abból állnak mostanában, hogy oldogassam fel ezeket a Stage of the 7-öket, aztán kapok tiketeket, amivel talán kapok primókat. Néztem is, hogy hát már mikor véget ér, pedig ezek a faszfejek megint valami irgalmatlan nagyot behazudtak. Jó, 10.8 az a japán idő, mindegy. De akkor is rühellem ezt az egészet, hogy rendes webeventek nem tudnak csinálni anélkül, hogy a régebbi karaktereket ne próbálják meg visszacsábítani, csak az a baj, hogy amit nem értenek, hogyha továbbra is ezzel a hozzáállással állnak a régebbi játékosokhoz, nem fognak visszajönni. Azért a 10-20 primóért pluszba. Szóval ez letudva. És azt néztem, hogy 30 primó kimaradt az utolsó 2 jutalom. Mi annyi volt, hogy szerezzek összesen 10 cryokulit, meg 16 chestet, amivel felszedtem addig 10 perccel a vége előtt 8-at. Anyátok valagát, ahelyett, hogy elmennék arra a területre, ahol még nem voltam, mert az simán meg lett volna, és lefotózzam azokat a medvéket, akik még nem voltak meg, de arra csak marát kaptam, meg minden mást. Most már egy kicsit kikapcsoltam, hogy ilyen utolsó utánisabb a pohárban.
szerencsé, hogy ezekkel a random csapatokkal a játékot még frissen tudom magamnak tartani. Máskülönben tényleg ráuntam volna teljesen. Kivéve a szolira. Mert az még mindig itt tart. Szóval hiszen a szélvegetsző, ezen a mentésen mindenképp fölmentésen kezdem fontolgatni, hogy inkább ott csak a régebbi karakterekre megyek rá. Egy lehetséges Kalanikültvis miatt. De ezzel a mentésen mindenképp. What is this gonna skippelted? Még mindig nincs vége a bannernek, de még a karakterrel még konkrétan nem is találkoztam a sztoriban, úgyhogy nem tudom mit tud meg, még a... ja, ezért sem csináltam meg. A trialjét, mindig utolsó pillanatban. Itt van ez még, ne arra. Menj rá. Na, ismételjük meg még egyszer ezt. Jó félig kuka. És a szerencsénkben már csak egyszer kell lesz. Jó, egy pillanat. Nagy poharam most nincs itt. Utolsó vizemet iszom. Jó, asszály van itt is, ennyi vizem maradt összesen. Hoppá! No. Talán a víznek a folyásánál lehetne valami kis rezisztanciája, ha már ilyen szarul lehet dodge-olni.
akarsz tölni vele. Találd még el Mikával. Várj, de ne oda! Bírom, ilyenkor ez a kégyeló még ha akarra se tudna eltalálni. Rám pont nem céloz. Pajzsal még eddig jobban meg kezelhettem volna. Most csak bosszok kellenek, remélem most már kijuthatunk abban a tetves börtönből, mert hónapok óta rángatom magam után. Azt a questet. Valamit egy 5 másodperccel megrövidítsem ennek a harcnak az idejét, de most már mindegy. Kard még el a farkád, úgy? Na, és most derül ki, hogy kell-e még egyszer, vagy még egyszer, természetesen. Erre most már betolok valamit. Egy jaósat akkor, vagy ugyanit ad. Mikával szendvicset, úgy. Ajánlat üzem.
Nem kéne ennyit váltogatom a karaktereket. Előbb-utóbb ez csak megváltozik. Nálam. Szeretem azért, ez az... Ez utolsó pillanatban pont benyomja. Nem menekülsz. Kellett rejtegetni azt az anyádat. Ettől féltem. Nem baj, beadom. Rohadjon meg. Szóval észre se veszem, hogy eltűnt. Artifactet hagyjuk. És jöhetnek a hukkok. Aztán ennyi. Most már csak kimegyünk onnan. Egy boss fightokból beadja. Kényelmesen. Ja, de Kino még nem mond. Ja, már nem mond semmit amúgy se. A questi még mindig nincs meg. Egyébként elkezdhettem volna legalább szülinapjára a story questet, hogyha nem jött volna szembe megint egy újabb event. Egyelőre én a caricára nem is nagyon gondoltam, hogy... De gondoltam, hogy jönni fog elő vagy utóbb, csak hogy... Érdemes-e? Ideje elindultam abba a mentalitásba, hogy... A nagyon új karaktereknél... Lesz egy ilyen... 2000 primós úgymond résztartalékom, és azon felül, amit beváltok, az megy az új karakterre. Ha nem jön össze, akkor nem jön össze. Már mondjuk most egész jó
Helyzetben vagyok, mert 19-es pitin állok. Még van mellette vagy 30 vissen minimum. És Csicsire már elvesztettem viszonylag alacsony pitin. Kb. Nem tudom, olyan 30-asra ért be Csicsi, mikor elvesztettem. Vagy még előtte. És monsterben ahhoz képest, hogy az új területeken, mint mondjuk Fontaineben, újabb területeken, mennyivel több az állandó kristálylelőhely, ami azonnal visszajön, és monsterben meg még mindig vagy adunk egy kék kristályt, és nagyon sok white iron, meg sima iront, vagy félig meddig tele van. Máshol meg 2 naponta mindig minden van. Talán ezen egy kicsit módosítottak volna, ha már ennyivel több karakter, meg ennyivel több fegyver lett. Nézem, már csak 24. Ja, egyébként főmentésem, csak hogy lássátok milyen lassan haladok, főmentésen is a karakterekkel. Ha jól emlékszem, akkor Skirk a bemutatkozóban erre lett meg. És még mindig nem értem el vele a 90-es szintet, most mondjuk 83-on. Levertem sokszor azt a papírlát. És most már megvolt minden materiál, meg a Sky Bloom Gem, vagy hogy hívják azt a sziklanövényt. Összegyűjtöttem ott is mindent. Csak a Wolf Hoop gyűjtésre jut eszembe. Farkasok is gondolom nem, hogy segítenének az abyss farkasokkal, inkább rám támadnának. Az ott a távolban meg? Ja. Mindegy. Ja, inkább kokettálnak velük. Jó, mi történik? Nem, elfutnak gyáván, jó. Mint a félig lesebezték őket, jó, csináld magad utána. Micsoda stratégozok! Félig lesebzik őket, utána a farkas szem és futás. Délen is mi volt az ott? Ja, amit itt hagytam.
Maradt. Tényleg, ha rohadjon meg. De emlékszem, az ilyen adott területeknek az új területeinnél szokott még lenni pluszban néhány dolog, ahonnan még le lesz szedegetni, mint mondjuk a tollani vulkán belsejében, meg ilyenek. Azok sose jutnak eszembe. Óvatosan. És ide már nem jár. Ja, hol lehet még, mert úgy érzem, hogy minden megvolt. Ja, ezen az egyetlen területen az az egyetlen egy. Tehát nagyon kevés wolfokot tesztek ide. Hello, Barzik. És közben eszembe jutott. Ha már írtad Mikára, hogy neked is megvan, hogy... Ja, elég furcsa, legalábbis nekem így félig úgy azt hallani, hogy... Ja, az a 4 csillagos karakter nekem is megvan, hogy... Nincs meg mindenkinek? Ja, tényleg a 4 csillagos karaktereket... hajlamosak elfelejteni ezeknél a bannereknél. Miért nem tudják az ilyen úgymond elfeledett 4 csillagosokat egy kicsit gyakrabban visszahozni? Na de... Fontaineben? Wolfhook? És basszus, hülye vagyok, mint a seggem. Van ez a cucc. Ja. Én nagyon hülye vagyok, terveztettem volna, mert... Ja, gondoltam, hogy... Wolfhookból nagyon kevés van, és gondoltam, hogy... Előtte azért farmolhatnék egyet-kettőt. Jó, akkor most turnéra indulunk. Igen, ezt a területet még mindig nem fedeztem fel. Ahogy állok, nem is fogom. Úgy kell belőlem kihúzni a questeket. Legrosszabb streamer vagyok ebben a tekintetben. De a legjobb is lehetek, nem leszek. Ha utólag ezeket végre meg fogom tudni csinálni. És random 2 Wolfhook. Meg valami anthology. New Tide. Ja, egyébként csak úgy achievement szerzésnek nyújtált Anthology, azt hiszem arra van még 2, meg erre 1. Ezeket mind elolvassátok, mondjuk ez nem nehéz. Nyújtált Anthology Part 3, compiled by Trend Item Page.
Ja, az achievementet ér, de egyelőre most... No recommended collection areas available right now. Ja. Jó, start challenge. Legmulatságosabb halálcsapda a világon. Na. Ja, igen, ez a trendy item page, aki annyira hülye volt, hogy jól megverette magát a többi treasure holderrel ott Nutcry-ban. Azt hiszem, ő volt az. Valamit gyűjtött ez az ember. Arra felé, hanem arra. Vagy ha nem is itt van, akkor ezért megverem őket. Úgy rá a pallóra. Ja. Nem váltak. Beplómozik a bombornyák. Minket. Vagy bennünket. Akkor ezeket visszafelé olvasgatjuk. Ja, New Title Anthology 1. Trendy, the supreme virtue. Guileless. The most basic virtue when you simply cannot find any other. Tricky. Derogatory term for those cleverer than you. Ruthless, just bravado, no question about it. Child, the juvenile form of a hero, the juvenile form of a villain. Children, a chaotic group of uncertain composition, combined by a trendy item pitch. Micsoda virtuális, virtuózó. És valami kimaradt egy. Tényleg valami tűz. Akkor lesztek. Ó, ez egy ilyen... Itt nem legendák szoktak lenni, vagy ez csak a... Lugyborék. Egy ilyen helyen. Ja, annak csak a lugyboréknak volt megjelölve ilyenre. Ó, szerintem ez majd Elénesznek a gyomrába fog aktiválódni. Ott van egy, gyere ide, majd utána gyere. Füst, hol volt a tűz? Jó, erre indultam neki.
fruit. Semmi lopható kaja, mint... Azt gondolom, ebből lenne balhé, hogyha mindegyiket összeszedem. Nagyon csalogató. Oh! Belesétáltak a saját csapdájukba. Jó, harmadik. Hordál tábor egy kis körzeten belül, úgyhogy... Kell, hogy legyen itt feljegyzés. Vagy ha nincs, akkor megyünk tovább. Jó, szílés lesz itt, meg minden, csak hogy jobban vissza tudjunk innen jönni. Jó, és akkor folytatjuk a nekem fő sztori szálat. Game of the Rich. Remélem ez meg jó fele mutat. Most meg arra, jó van. Mindegy, fölmegyek, hát ott van több minden. Majd megnézem minden egyes szinten, hát ha van valami. Innen jöttünk, ez... Ja, innen meg... Nem tudunk visszamenni, annyira jó, hogy megcsinálták külön ezt a részt. Főleg, hogy nincsen semmi összekötetésben a külvilággal, ha már amúgy kimehetünk. Zseniális döntés volt részükről. Igen, activate an app to save és level the objective is on. Hát... Köszi. Életvezetési tanácsadónak nem ennyi. Jó, hol lakunk mi? Annak az állatlakos segítettem, igen. Itt volt, akihez nem tudtunk bemenni. Még próbáltam illedelmesen kopogni. South East. Ott a tökönben. Itt. Mennyire van melegem? Egy nagyon kicsit. Most egész nap felhős volt az idő. De hát, hogy nem is erre kell menni, mi? A rohadványba. Van 2000 pontom, nekem meg egyelőre nincsen vizem. Majd feltöltöm.
Ja, tényleg a... Tudom, mire gondolsz. Délkeleti rész, de itt már voltunk, megcsináltuk. Vagy... Erre kéne menni. Az melyik szinten van? Ezt is csak konfirmálni lehet, nagyon jó. Hogy nem lehet oda menni. Mehet a menet. Hol a tökönbe? Ez az. A délkeleti része, hol a... De van egy lift. Ez egészen nagy területre vezet. Oké, és egy 5 perces jöhet. Jó, meg vagyok. Hol az a tetes gyár? A füleimre akarom rátenni. Viszont a South East. És meg én vagyok belőle, mekkora egy rohadt. Nem is hagytunk itt senkit. Jó, mire lejár az idő, addigra pont meg lesz. És azt mondja, menjek vissza a rohadt élet. Elje meg azt a tervező pöcsfejet, aki ezt csinálta. Oh. És nem ezen a szinten van. De ennek az egész börtönnek annyira szarul van megcsinálva az egész. Administrative area. Az nem ez az? Akkor ez az? Legalább írná ki, basszus! Felkiáltalja le, hogy itt vagyok! Csinálj meg! Majd a questet! Komolyan, aki ezt tervezte, az egy degenerát volt. Ez egyszer szar! Hol van, amit meg kell csinálni? Hol van a maradék? Mópol, nálad van? Fú, annyira ócska az egész. És te hanyadik szinten vagy? Miért égek ki ennyire? Túl fehér vagyok, az a baj. Ja, ez a fülem akar lenni, vagy mi ez? Nem ez a szám. Most pihenjél meg. Look for the objective in this area. Rohadjál meg akkor. De basszus, az egész börtönt ki kéne plakátolni azzal a felkiáltó jellel, hogy itt van, ott van, amott van. Van itt még egyáltalán chest, amit nem vettem fel? Adsz ingyen kupont, vagy valami?
Pure water, 15. Jaj, de köszi. És nem csökkent le. Jó, pure water. It is said to be the legacy of a genius potioneer. It can draw out the pure strength from within one's body. Semmi nincs itt. Üvöltsetek, ha láttok egy chestet. De sehol semmi. Jól emlékszem, ezt meg kell dolgozni és kapnunk valamit, de ez már kim van. Look for the objective in this area. Ezt amúgy... A questet mutatná ez a seggfej. Hello? Jó, én most más közöm. Addig nem nyugszom, amíg ezt a kurva szar questet, de tényleg ez az egész... Amit itt lerendeztek az Arkham questen kívül, az szar volt. Meg Rice-nak a story questjén kívül. Amit itt csináltak Warcraft, a vállalhatatlan. És még egyszer nem a story szempontjából. Veled is bazd meg, már beszéltem. Fogadni mennék, ez is valami... Hú, de akkor is bazd meg. Jó, ez lesz az, csak azt sem tudom, hogy a picsába kell ide eljutni. De nem, mert ez a... Fú, bazd meg. Azt írta a délkeleti faszomöccse. Itt a... Nem igaz, hogy nem lehetett egy kurva waypointot alatenni az a szarhoz. Ezt meg leveszem, mert megdöglök. Jó, előkeresek egy guide-ot ehhez a szarhoz. De fejbe rúgnám az összes holyóbőrzös büdös gecit. Ki tervezte, hogy mint legyen. Hogy hívják ezt a szart? Game of the Rich. Látszik. Game of the Rich. Úgy hívják bürokrácia. Fekés kurva anyjukat azt. Tényleg ez az egész quest, mint egy bürokratikus színjáték. Semmi élvezhetőség nincs benne. Oh. Igen, itt a csávó. Mi az anyád van? 280, once done, get the credit coupon from scenes from life in Meropid unfinished task by talking to Nelly and the upper level of the production zone. Upper level, bassz meg! A recepció.
És az hol a picsában van? Itt nincsen senki. Reception area, te generált barom. Reception, nincs itt senki. Érted, a szavakat basszalak meg. Ez is, ott van a kijárat, nem lehet kimenni. Ott van a bejárat, nem lehet bemenni. Csoda faszkalapok. Kíváncsi vagyok, hova köt ki ez a kibaszott sárga szar? Já, tényleg innen be lehet menni, de onnan nem lehet kijönni. Meg a teleport waypoint is itt van, nem a recepción. Egyébként miért van itt teleport waypoint? Egy üres terem tele robotokkal. Nincs a semmi. Ez a hang az agyamból jött. Éppen kezd összeomlani. Reception area is. Administrative area-t ír, bazd meg. Administrative area. De az, hogy tudod értelmezni a szavakat, te faszopok, ezt írtad, te büdös fos. Upper level up. Faszom bele. De, az a nyomorék geci, aki ezt csinálta, bazd meg, hogy Azon már úgy fel vagyok baszva, hogy nem tudok olvasni se. És nézd meg, az egész területen nincs egy kibaszott. De fejbe basznám az ilyeneket. Egy kurva felkiáltójelért könyörgök, basszalak titeket szájba, hát nem hiszem el, hogy ilyen kurva nehéz. Ilyen kurva nehéz kinyírni egy kurva felkiáltójelet, geci. Ezért mondom, hogy ez a játék technikailag egy rakás szar. Kibaszott fos. És ide a kurva anyádat, ide bazd meg! Miért nincs itt egyetlen kibaszott waypoint se? De miért nem szürkíti el? Miért kell bazd meg színen jelölni, hogy itt vagyok? Vagy valami nem az... Ó, bazd meg. Megőrülök? Írd ki te geci, írd ki bazd meg! A production zone itt. Ott voltam az előbb is. Hányszor megyek vissza? Faszom bele. Meg production zone. Ott már megcsináltam. Miért írja ki még egyszer? Azért szívesen oda mennék, ha nem tartanak minden egy örökké valóságban ebbe a szarba. De nem, ott van az a szar. És mindenhova elindok fel. Megfordulok, bazd meg, mert felforrok kibaszott agyvizem. Hogy lehetett ilyen szarjátékot kibaszni magukból egy ilyen jó történettel? Szakadt volna az anyjába az a passzopó geci, aki kitalálta ezt. Ez is geci.
Legalább tételesen írd le, hogy hova a kurva anyádba vagy! Milyen kurva jó lenne, ha nem lehetne előre felvenni ezeket a kibaszott ládákat, hogy megkapjam azt a kurva kupont. És akkor befejezhetem. Jelenje meg akkor, mikor meg kell jelennie. Nem, hogy softlokoljam ezt a keci szart. Ez is egy production zone. Dormitory block. Igen, ez egy kibaszott dormitory block, bazd meg. Chesteket is basztak ide rakni. Micsoda szar. Micsoda kibaszott szar. Ez megbepakolt a kurva anyádat Microsoftos geci. Ja igen, Production Zone felső részébe csak az alsóból lehet oda menni. Milyen kibaszott szar. Azt mondjuk, hogy így felvaszom magam, nem tudok egy pillanatig se gondolkodni. Csak ezeknek a férgeknek az édes anyukájára tudok gondolni. Hogy miért illegális a gyilkosság, az. De amikor ilyen dolgokra gondolok, nem feltétlenül erre a játékra, hanem arra, hogy mennyi idióta, degenerált barom járja a világot, olyan döntéseket hozva, ami szerintük teljesen normális. Azokat kéne fejbe lőni először. Click. Nem, ezt most megbeszéljük. Why is it not listening to the instruction? It's not time for that right now. No clicking. Jaj, és most aktiválódik. Hú, a kurva anyárat. Itt a büdös élben nem jöttem volna ide föl. Ja, amire gondoltam és amiről kegyetlenül felbasztam magam, hogy igen, mely én politikába kezdek, hogy 100 napja már a tiszta kormány van hatalmon, és ezek a mocskos, faszopó, bűnöző gecik még mindig szabadlábban vannak. És amikor azt hallgatom az ilyen politikai influencerektől is, mint a Dave, hogy akkor lenne egy diktatúra, hogyha ezeket az embereket azonnal elkapták volna és azonnal börtönbe tették volna. De meg nem, bazd meg! Az a baj, amikor az embert megvádolják mondjuk gyilkossággal vagy lopással, azt az embert azonnal... Értitek? Letartóztatják és... Hogy hívják azt, amikor előzetesbe veszik. De amikor egy minisztérium vagy egy egész miniszterelnökségből tűnnek el pénzek, amikkel nekik kéne gazdálkodniuk, több 10 milliárd basszus, aztán mondták, hogy 16 év alatt, hogy ilyen 60 000 milliárd tűnt el, hogy felfoghatatlan összeg, de még a Magyar Nemzeti Bankból eltűnt pénz is valami eszméletlenül. A nyárpicsáját. Fassza meg. És onnan is annyi pénz eltűnt, és mindenki tudja, hogy a vezetőség itt a felelősségre vonható, de még szinte mindenki szabadlábon van, csak ilyen csicska kis óbudai nyomorultakat tudtak rácsok mögé előzetesbe tenni,
És ők meg még mindig ott vannak, hogy és ez is úgy fel tudom baszni magam. És ilyenkor eszembe jut, hogy ezek az érett felnőtt emberek? Hogy most komolyan, ezek az érett felnőtt emberek? Mi a fasz képzelnek magukról? Őszintén, gyerekként azt mondták volna nekem, hogy ilyenek a felnőtt emberek, és neked is ilyenek kell lenned, azt mondom volna, hogy lőjetek le. Kár idegeskedni, mindenki benne van. Az a baj, hogy nem vagyok elég idegesek. Idegesebbek lettünk volna, az a kormány is elhúzott volna a büdös picsába. Jó, de lesz. Na de. Nelly. Huh? What's the camera doing here? Csak a szokásos. Gyűlölöm az emberiséget és kiírtanám legszívesebben. Dióhéjban. Where there's news, there's cameras. Have you ever heard that before? Nope. És még nem találkoztunk Charlotte-tal. Oh well, you've heard it now. Vagy de, nem tudom. Don't forget that if you do happen to use it anywhere else, you must cite the source, namely me. A kamera itt van, szóval hol vannak a hírek? News is like fishing, ja, elsősorban az idegeskedek, mert még mindig itt rohadtak a börtönben. Majd Holyavörszben megint agyonütöttem valakit, ezért visszakerültem. Mert már megint nem tudtam kijutni ebből a szarból, kijutottam, agyonütöttem, erre megint itt vagyok, hát nem hiszem el. Well, news is like fishing, it requires the patience, and making the right judgment at the right time. That's how you hook really big fish. Oh, I mean, that's how you hook a scoop. Wait, that doesn't sound right. Forget it. Mindegy a hírek. Én is szeretek horgászni. Really? That's perfect. Actually, I'm just a novice angler, and I've got a bunch of questions but didn't know where to turn for advice. For example, if you hook a maintenance mecha and it bites, what would you do? Tanácsért például, ha felhorgozol egy mekát és ráharap, akkor mit csinálsz? Agyonütöd és megmutatod, hogy ki a főnök. I see. So that's how you choose to handle it? It's a very valuable reference. I will commit it to memory, helyes. Huh? How did we end up talking about fishing? You're really good at steering the conversation. Huh? It seems I have much to learn as an amateur journalist. Sokat kell tanuljak egy amatőr újságíróként. But it was you who brought up fishing. Anyway, what's an amateur journalist like yourself doing here? I'm here to complete the project assigned to me. To capture the most vivid moments of the Fortress of Meropid guards to work with my camera. But I spent too much time completing the required compliance documents. Just take a look and you'll understand. Then it takes out a stack of documents, all packed with various contractual clauses and signatures. Just looking at them will make you feel dizzy. Ja, és egy igaz, hogy Genshin Impactbe is viccként mutatják be ezt az egészet, de újabb példa, ami egyszer szégyent érzek, hogy felnőtt vagyok és a felnőttek közé tartozom, mert igaz, hogy 26 éves lettem már, de még mindig szégyellem, amikor a felnőttekre gondolok, hogy ez a sok bürokratikus fasság, hogy ez a izé kell, meg az a izé kell, és még mindig annyiszor fel fogom hozni ameddig nem jönne az az időpont. 6 hete adtuk be
azt a kérvényt, hogy járhat nekem valami állami támogatásra, azért Asperger szindrómás vagyok, és állítólag jár. Egyébként az interneten mindenhol azt írták, hogy egyébként nem jár, és a gyakori kérdéseken erősítettek meg abba, hogy igen, már pedig jár. Ebből maradt napra pontosan 2 hét, hogy kiderüljön, hogy egyáltalán jár-e. Kérdés, egy felnőtt ember miért gondolja azt, hogy ez normális? Hogy itt már pedig 2 hónapot kell várni. És fogadni mernék, hogy az összes ilyen Mika fideszes főbűnösöknek a letartóztatásába is, hogy mondják, hogy igen, ők dolgoznak, ég a kezük alatt a munka, meg teszik össze a bizonyítékokat, meg minden. Fogadni mernék, hogy ez is ilyenekkel hasonló, hogy várni kell 2 hónapot, mert azért, mert azt mondtam. Mert nincs kivétel, és különben is. Várjál azért. Csak ránézel és émelyegni kezdesz. By the time I completed all the procedural paperwork, I missed the guards at work during their shift. On in fishing terms, there aren't any fish in the water right now. Nincsenek halak a vízben amúgy se. Huh? But there are guards and duty here right now. Mondjuk tényleg, most már arra gondolok, van egy ilyen összeesküvés elmélet a fejemben, hogy amennyi értéket termel az ember, meg amennyi, hogy megadhatnák a világon az éhezés, meg mindenhol építhetnék vasutakat, utakat, mindent, hogy senkinek ne legyen rossz, és a világ vezetői, meg a gazdag emberek valami mániákusan tartanak attól, hogy éppen ez a baj, hogy ne akarjuk megalkotni azt a Matrixot, úgymond, amit a Matrixban a gépek alkottak az embereknek, azt az utópiát, ami nem működött, hogy túl jó legyen az embereknek, és az nekik nem lesz jó, mert mondták a filmben, hogy az ember a saját szenvedésén keresztül éli meg magát, és olyan, mint ezek az emberek attól rettegnének, hogy az emberek unatkozni fognak, és nem fog működni semmi. Ezért direkt kibasznak az emberekkel, hogy legyen mit idegeskedni. Na mindegy, mondom, aki már unja, amit mondok, 2 hét múlva találkozunk, akkor talán ezzel leállok. Akkor tényleg végre kiderül, hogy mi a tökön van már velük. Na de, when I want to hook a platinum collection, I don't think an initial configuration or water body cleaner has enough impact. That way, even if I complete my project, other photographers might not think it worthy of praise. És ha valaki arra gondolna most, hogy ne beszéljek erről a témáról, az súlyosan téved. Azért kell beszélni erről a témáról, mert nem beszélünk róla eleget. Mert ha eleget beszélnének az emberek erről a témáról, hogy hónapokon keresztül várakozni ilyen dolgokra, hülyeség, és változtatni kéne ezen, akkor változtattak volna, és nem beszélnék erről. Kész is van a projekt, más fotósok. Nem gondolnák dicséretre méltónak. Akkor várakozz tovább, látunk még. You're just leaving? Really? Aren't you going to help me? Ha szerinted ez normális, akkor szevasz. Miről volt szó? Ja, Platinum Collection. Ja. Well, it's not like we can just magically conjure up the Platinum Collection you want. Börtön meg pláne. You're right, I need to come to terms with my own limited abilities. I stop trying to catch fish that are beyond me. You're such a useless angler. Oh, wait, I mean amateur journalist. Most akkor mi van? Ja, használhatatlan horgász vagyok, már mint egy amatőr újságíró.
Alright, now we're wallowing in self-pity. Time to cheer up. If it's alright with you, could you do me a small favor? Please, I pay you, ez a beszéd. Vagy egyszerűen csak... Meginterjúozhatnád Rice-Lét, és akkor már meg is előznéd Charlotte-ot is. Vagy maradjunk a halaknál. Wow, that was fast! Well, it depends on the favor, so why don't you tell us what it is first? The guard over there, Greenville, based on my judgment, his news value among guards is equivalent to that of a situation controller among maintenance mechs. Igen, tud dolgokat. I should be able to write a good report with him as my subject. Well, I can keep myself from getting criticized at least. But he just refuses to come over here. So could you bring him to a suitable spot for me to take a snapshot? Nem tudod csak úgy odavinni a kamerádat. Where the view is better here, and if he sees the camera, I'm sure you focus on it and leave me with nothing but a bunch of stiff poses to work with. Let me think, it's best if we turn up the loudspeaker, report it to Greenville as a malfunction, vagy csak belerugatok egy nagyot, and ask him to come have a look. Then I'd definitely be able to capture a vivid moment of a fortress meropid guard at work. My project's completion depends on this. I'm counting on you. Please help me. It doesn't sound difficult, Lotus. Maybe we should help her out. Now go ahead and turn off the loudspeaker. I must take a photo so good that all the other photographers will gain new levels of respect for me. I still want the platinum collection though. Next Victor, Gabriel, there's something wrong with the loudspeaker, right? Hey, we found a loudspeaker that seems to be malfunctioning. It's over there. Again? That's strange. I just got Kleist to repair it. Looks like he's not even as good at fixing things as I am. I mean, all you gotta do is give machines a couple of good smacks, alright? Ezeket már a 21. században jártották, ezek mind szarok. Csak mondtam, hogy bele kell rúgni a gépekbe, és akkor már működnek is. Anyway, thanks. I go have a look. Thanks for your help. After that, it's all up to Nelly. Let's wait and see. Nézzük, hogy ő is olyan, mint én, hogy már majdnem szétrugdostam, mire rájött, hogy nem kapcsolta be. Nem azt mondom, hogy velem ilyen már előfordul, de ilyen vagyok alapból. It worked. Csak kapcsolt ki a vakut. Mert megvakulok. Megvolt. What's wrong with it? Hát nem ütötted meg rendesen. I finally completed my project. I'm a journalist in my own right now. Thank you. You must have snapped a really excellent picture. Yeah, take a look at this. No. Paranormális oknyomozónak elmehet. Annyira élénk, hogy mintha élete kellene bármikor. Paimon might get dizzy if she looks at it any longer.
Will it really be okay to just use this one? What's wrong with it? I think it's a great shot. I'm sure no one would have expected me to snap a shot like this one. They will all be surprised, as biztos. Paimon really doesn't get your standards for artistic critique. Oh, it's called symbolic meaning over substance. I'm sure all experienced photographers will understand why I submitted. Anyway, thank you. This is for you. It would be great if we could chat at a fishing spot next time. Get a banyád! Paimon! Na, és akkor megvárhatjuk a következő agyfaszt, hogy betöltse rajtam az átkot. Caterpillar said to meet at the message board in the administrative area. Paimon wonders if they're there already. Let's go take a look, shall we? Jó, tudom, hogy ez a stream eddig egy rage-el töltött fasadvány volt. Lesznek még ilyenek, ne aggódjatok. Bőven. Greenville. De ezt a börtönös már be fogom fejezni, mielőtt még befasontok az idegtől. All relevant labor regulations and procedures must be followed in the production zones. Safety first. Any questions? A szabályokról. First, bringing items that relate to production into the production zone is forbidden, including Genius Invocation TCG cards, Sino ne kerüljön ide, books, etc. Peace traps too. Though just who would even think of setting one up here? TCG kártyákat, könyveket, stb. Csapdákat, nem tudom ki a pokol állítana fel ide. Valaki, aki nagyon haragszik a szabatására, az biztos letenne ide. Second, complete production work in a timely manner and ensure all products meet quality standards. Be willing to accept technical assistance when necessary. This bit should be pretty obvious, yeah? Igen, és fogadják el a segítséget, hogyha felajánlják, ez eléggé egyértelmű, nem de? Finally, take good care of equipment. Stealing any production materials or modifying the clockwork mecha is strictly forbidden. Wouldn't want to spend time in solitary staring at the wall and twiddling your thumbs now, would you? Nem szeretné ott a magányodban az ujjaddal játszani, tudsz mással is egész nap, nem de? A hangos beszélőről. It's necessary to keep everyone's spirits up. Too loud? Ha! How could it possibly be too loud? The only problem is that it keeps breaking down. It used to start working again if you smacked it a couple of times, but that doesn't work now. I think we need someone to actually give it some serious maintenance, vagy egy bekapcsoló gomb detektort. De most az már nem működik. Azt gondolom, hogy komoly karbantartást kell végezni rajta. Kokori Sanyi? Szeretek a Sanyinak rúgjon rá? Sure thing, bizonyosan. No more questions? Good. Jó, Greenville-lel többen nem fogunk beszélni. Valószínűleg a büdös életben nem fogok ide visszajönni. Administratív. Arra nem mászok fel. Előbb lemenjünk, hogy fölmenjünk, de inkább lezuhanok a francba. Fontén, gyere. Na, Greenville-t nem ismeri a jegyzettömb. Helyesírás. Ez mi a tököm? Ezt hallgassál
csak a Windowsos jegyzetem szerint milyen Gravies hasonló szavak léteznek. Nyilván ebbe is belenyúlt az AI. Granitiei. Nem stroke van. Grandiei. Granitiei. Granitiei kötőjel E. Granitiei. Garainéjé. Most sikerült egyből. Na azt még egyszer. Garainéi. Mi a lófasz ez? erre rákeresek. Ez mi? Garainéjé. Első találat, Notino Garnier. Garnél a receptek. Ja, nem létezik ilyen. Garainéjé. Az anyátok valagát. Greenville, tedd be a szótárba, köszönöm. Bárki is találta ki azt a szót, remélem garaton vágják. Ja, azért mondom már, mondtam egy ideje, hogy ennek a processzornak megadja, mert na, most megjelent. Most van hangja, az érdekes, hogy van az YouTube stúdió élő közvetítés, itt 2 streamen megy, rossz a minőségben egy kicsit, szimultán. És mikor megnyomtam a J-bet, hogy nem adott ki semmi hangot. De mondom, addig fogom nyüstölni ezt a processzort, amíg ki nem fingik. És utána, ahogy számoltam, az minimum 80 000 lesz. Holnap 81, 82, 83 000. Ja, mondjuk. Csak hogy visszatérjek a politikához. Annyira nem csalódtam talán az új kormányban, mert ja, azért lehet mégiscsak hallani, hogy legalább mondjuk a disznóhús ára az így 13%-kal lement. Az is valami, nem drágul minden. Ezzel ki tudok egyezni. Most csak egy utolsó megjegyzés a politikához, és abba hagyom. Vagy szájkosra teszek magamra. És 100 nappal a választ, vagy a bejegyzés, vagy na, bejegyzés, beiktatás után, hogy tényleg nem kattantak azok a bilincsek. Tényleg csak annyit tudok mondani, mint az Antal József annak idején, hogy tetszettek volna forradalmat csinálni. És ezt a rendszerváltás után első miniszterelnök mondta, csak szólok. Ja, ez a baj. Tényleg, csak Antal Józsefet tudom ismételni, tetszettek volna forradalmat csinálni. Csak valószínűleg Magyar Péter nem fog ilyet mondani. Az biztos. Na, végre folytathatjuk ezt. Csak 2 agyvérzés és 3 agyfasz kellett hozzá. Strange, Caterpillar and Lenore aren't here yet. Ez már a tabulatúra. Why bother coming when you know you're going to lose? Hát akkor olyan leszek ebben a börtönben, mint egy szellem, jövök mindenhonnan, megtámadok mindenkit, hogy adjál nekem kupont, aztán elfutok nyom nélkül. Nem lennék ebben olyan biztos. That's right, you're only ahead of us by a little. A little, haha. Can the results be announced now, Estienne?
Actually, no. Let's wait a little. After all, the best must be saved for last. Addig is keresnek egy keveset. Looks like we don't have to wait long. Here they come. Mr. Lotus, Miss Pieman, have you seen the results yet? Did we win? We don't know yet. Well, seems everyone's here. Would you announce the results now, Estienne? Of course. Oh, but the results on caterpillars and still need to be calculated. My, what a cruel guard. Toying with us from start to finish like that. Why don't you wring out the last bit of mercy in your heart and let them know that the gap between us is too wide to cross? Stop torturing us with false hope. Mintha meg akarnál szökni, te is, Rave Party. Ne kínozz minket hamis reményekkel. These aren't the final results, but... we should be able to win once we add the coupons that Gator got today, right? Ja, ők kiszálltak. Hold on, why have Genevieve's team's points been cleared out? I was against it, but this is the more logical approach with respect to the results. What's that supposed to mean? Wow, Rave's team has so many points. He doesn't need the chance to leave and we don't need the place first. You mean you gave all your coupons to Rave? Isn't that against the rules? Rohadék. There's no rule forbidding it. I was originally in favor of amending the rules to ensure fair play, but no one else seemed to be in support of that. Indeed, there isn't a rule forbidding that. This competition would have been far more exciting if everyone would have fully used the rules to their advantage. Ha mindenki úgy használta volna a szabályokat, ahogy neki jó lett volna. More exciting for you, maybe. Rules don't mean a thing in a game as boring as this one. At the end of the day, it's a question of upholding one's honor. Alright, now that the scores have been announced, isn't it time for the final results? Our points from today haven't been added yet. A drop in the ocean. Ezt elfelejtettem. Now that everything's been added, 2 milliót gyűjtöttek. Nekem meg az a szoros 20 pontom múlt, hogy tovább megyünk. Rohadjatok meg. Now that everything's been added, here's what the results look like. Yes, Miss Lotus and Miss Pieman, look, we won. What? That's impossible. What did you do? Oh, that many? Pieman's lost count. It's a trick even simpler than magic. I used the coupons I've saved up in the past to hire a bunch of people to help me work. What we have now is the product of their work this whole time. And I believe this falls within the rules too. Even if it does, that's an insane amount. I still have my reasons for needing to win, and I haven't even gotten help from my 2 friends. It would be a real shame if we lost now. Ja, szóval ez az egész gyűjtegetősdi. Arra volt jó, hogy még velem is kicsesztenek a végén. Természetesen. Akkor most a végeredményeket könyörögve kérlek. Since everything's been tallied, it's time to announce the final results. The winners of this game are Caterpillar, Mr. Lotus and Miss Pieman. Egyébként tényleg nem gondoltam bele, amikor Lumint választottam, hogy mindig Missnek fognak hívni. Egyébként legközelebb majd, mondjuk olyan 5-10 év múlva újra kezdem majd a játékos streamelésre, hogy olyanok is láthassák, miután
valahogy jobban felfutatom a csatornámat. Olyan nem lesz. Legalább olyanok is, akik nem ismerik a Genshin Impactet, azok is láthassák. Bár szerintem addigra már réges-rég lekapcsolnák a szervereket, és ez egy halott játék lesz valószínű. Ja, akkor így történt, talán majd valamikor újra kezdem, de nagyon nem most lesz. Ja, no objections, nincs ellenvélemény, azt hiszem. There's nothing I can say except that it looks like I picked a fight with the wrong opponent. I ended up in here last time for striking someone in anger. Last time? Hanyadjára vagy itt? I won't make the same mistake again. Legutóbb azért kerültem ide, mert valakit leütöttem dühömben. Legközelebb nem követem el ugyanazt a hibát. You pay the price for the choices you made. Miért őt ütötted le? Oh, Paimon didn't expect to hear someone actually say that. Akkor majd meglátjuk. Majd meglátjuk. Micsoda cliché. That's even more cliché. Is everyone ready? If so, let's set off now. Let's do this before Noel gets back. I hope you can understand that his thinking isn't wrong, but it is just not suited for a place like this. You are ready, aren't you, Lenore? Jó, lehet, hogy Caterpillarnak valami mutálós hangot fogok adni, mert mindig elfelejtem, hogy milyen hangot adtam neki amúgy. Aha, I've already said goodbye to everyone. Igen, mi is kész vagyunk bármikor. Alright, just keep quiet for a while. I made some arrangements in advance, so we shouldn't run into any problems. You follow us in out of the fortress of Merapur. Ezt se hiszem, vége van a szenvedésünknek. Beszarás. Natural wind really feels better, doesn't it? We might have fans down there, but most of the air feels kind of stale. The fans in the punctuation ring are just like Noel. The fans are indeed needed there, but when their blades spin, they bring the same misery to everyone, no matter who they are. Meg csak a büdöset keringtetik. Ugyanazt a gondot hozza az embereknek, nem számít kik ők. I think you know what I'm talking about. Mond valamit, vagy egyszerre mondják. Miss Lotus, Miss Paimon! Do you see any walls? I don't see a wall anywhere around here. Walls? There are no walls here. Kivéve ha hátra nézem, mert ott van egy rohadt nagy fal. Csak nem ér az égig. Then are the walls somewhere really far away? Ha tudnád, Natlanban kiderül. Spoiler veszély. Keter once told me that if they're too far away to see with your eyes, they look like the horizon. Where's Lotus, Miss Paimon? Where are we? Fontainbe vagyunk. Fontaine. It's a blue and green place. The forest of Merapur is all yellow and grey. That thing up in the sky must be the moon, right? If it were the sun, it would probably hurt my eyes like the evil sorcerer's magic. All around me are things we've never seen before, things I've only seen in books. There's Lotus, Miss Paimon. Let's go on another adventure. Cater was right. Adventuring outside is way more fun than in the Merapid. Úgy bizony. A külvilág hatalmas. I really envy the two of you. Lenore, let's discuss adventuring later. We really should find your family first. Freeze, all of you. Where do you think you're doing? We're going
Where do you think you're going? No. Where do you think you're going? Also, what's with that little girl? Yes, about the world. Diva sorcerer found us. What business is it of yours? Where'd you go on leave? Patrolling with the gardener in your house won't get you promoted, you know. Lefakoznak haver. I came back as soon as I received the report. Have you gotten yourself mixed up with them? You're making a grave mistake, Estienne. Actually, I think you'll find that I'm rectifying a mistake and saving everyone a lot of paperwork. Miss Monglane might even invite me to dinner as thanks. Monglane kisasszony talán meg is hív engem vacsorázni hálája jeléül. No, they're criminals. Even if the papers with their serial numbers on them are missing, they're still criminals. Igen, egy született bűnöző. Hibásan ítélték meg őket. If you have objections regarding your verdicts, then you must go through the appeal process. But until your charges are overturned, you're all still criminals. Ja, és ez a rölyes az egészben, hogy amíg be nem bizonyítják, visszatérve a politikára, hogy amíg be nem bizonyítják az ártatlanságotokat, addig bűnözők is maradtok. Érdekes, a politikában ez nincs így, meg el nem kezdjem az egész mentelmi jogos fassággal, mert a világ legnagyobb vicce az, hogy a politikusoknak mentelmi jogi jár, hogy mintha olyan lenne, hogy azt sejtetné, hogy a politikusok bármit megúszhatnak. Mondjuk, ha csak annyit mondok, hogy Epstein lista, ezzel már mindent elmondtam. De mindegy. Igen, amíg a vádakat el nem tüntetjük, addig még mindig bűnözők vagytok. That's completely ridiculous. Ja, egyébként csak úgy politika, de inkább vicces. Nem tudom, hallottátok-e, Nagy-Britanniában Farage ellen miniszterelnöknek indult valami beanface, magyarul kukafej. És tényleg egy ilyen, kb. Úgy van beöltözve, mint Darth Vader, és egy ilyen kuka van a fején. És tényleg valami hetz kampány. Gyakorlatilag mint egy ilyen Viszmártanak a jelölésében indult, de nem tudom, hogy konkrétan van-e mögötte valami vízpár, csak hogy így egyedül indult. Mondjuk, ha komolyan Nagy-Britanniában élnék, én rászavaznék, az biztos. Milyen felhozatal van ott is, jobbról-balról. Those are the rules that everyone must abide by. Abide by? Whatever other plans you may have had, I must now escort you back to the forest of Meropid. Épp hogy kijöttünk, és nem tudod, hogy kiről beszélsz. Ember. A legenda. Ki 5 országon keresztül átveregette magát. Isteneket félholtra. Jó, nem félholtra, de megvertem. És most azt akart, hogy visszamenjünk? Nem hiszem. You don't have a choice in the matter. You must comply with the rules and accept your punishment. Mit hallok balról? Then there's no way out of this. I can see quite a few ways actually. If a few gardeners get scrapped in the process, well, that's also what happens when people break the rules. You mean... It would seem you have no intention of repenting. Then you leave me no choice. Gardemek show no mercy to recalcitrant criminals. As long as this fireman be careful. Simple Gardemek won't even slow us down.
You really think it's over? Wait, it's not over. Hey, don't hit me too. You vermin scum of a guard. Csak. Most kell megagyalni. Szép lassan megagyalni. Ennél gyorsabban megagyalni. This isn't over yet. Accept your punishment. Wow, did you bring every goddamn in the process with you? I'm coming to help. Nem kell. Caterpillar, how did you get it? How exactly are you planning to help? Az igazi arcát megmutatja. Fussa, kedves az életed! Beszartál, mi? The time for magic has ended! Master, it's just like what he said, you're a master wearing a human form. Caterpillar's a healer? Is this an illusion? Igen, bizonyíts be, hogy szörny. Tud beszélni? Igen, nem szörny. Sákmart. Jó, egyébként nem gondolom plot hole-nak azt, hogy azt az egyént, mint minket, aki le tudta győzni a sógunt, mert nekem történik. Az igen, bazd meg! Ez mi a búbánatos lófasz volt itt? Hm? Ja, hülyét ütek. Nem hülyét ütek, hanem... Nem azt, akit kéne. De attól még lehet hülye. There's just no end. Your comrades are already in our hands. Give it up. Esetleg ez hogy a tökönben éltem túl? És amúgy is mi történt?
amiért nem tudtam karaktert váltani. Remélem visszacsapott Caterpillarnek az anyjavalaga. Ránk ez az izé. Most már elég volt. Good heavens, I'm your colleague, you're not thinking of taking me in too. Since you throw your Latin with them, you deserve the same punishment. Getter, we're slow to Spyman. Gardimax seems like a scrap, but you... Even if you are masters, you can still feel pain, right? Is this Hilichar really Caterpillar? Spyman can wrap her head around this. Miss Spyman, how do you not recognize him? That's Getter. Ő nem látja. I'm a monster in human skin. A monster? I never imagined such a monster ever existed in the fortress. A Hilichar rogue that can talk. Who would have thought? Heh, how did you manage to pull the wool over everyone's eyes? Mikor ütjük ezt már le? A csávót? What sorcery could allow a mindless creature to worm its way into our midst like a wolf in sheep's clothing? Titok. Why haven't you run away yet? Are you pretending to be human? Of course I will catch you even if you do run. Sok sikert. Nyú. És van menne is. A dangerous monster like you. I'm guilty, but she hasn't done anything wrong. She shouldn't be here. You won't find her name on any sentencing documents. She is innocent. She only ended up stuck in the forest due to a few mishaps, plusz hogy született. I return to the fortress with you, but have Estienne take her back home. Vagy megbocsátasz, de leverjük a veséd. Getter, the monster actually wants to make a deal with me. I do indeed. Let her go home. As far as the fortress of Merope is concerned, she never existed in the first place. Her absence will not be felt. But catching a monster like me should be a big deal, no? Fontaine hasn't seen a monster like me for several centuries now. Nem mit pont téged specifikusan. Vele tele van Fontaine. Meg Sumeru is. Azt a Sumeruban is vannak. Talán ilyenek a sivatagban éjszakon. If I pass up this opportunity, I put my human skin back on and slip away into the crowd. You'll never get a chance like this again. You're right. I've never seen her in the forest before. She's completely irrelevant. But you're too dangerous. I can't risk letting an evil monster like you get away. We have a deal. You return to the fortress of Merope and the girl can leave. Ne fogadd el. Ez csak egy csel. The guild returned to where they should be, and Lenore returns to our family's side. Everything on the right track, as it should be. He is someone who follows the rules. This is also in accordance with the rules. Csak még mindig nem tudjuk, hogy te mit csináltál? Enough, master. I've caught you now.
You're all coming back to the fortress of Meropid midway. The girl included, kigondolta volna ez egy pöcs. What? But didn't you just... Nem vettük meg eléggé, mondom én. Who would actually make a deal with a monster? Could anyone be sure that the words coming out of his mouth aren't some beguiling incantation to stunt human wisdom? Valami inkantáció, hogy megbalandítsák az emberek agyát. I won't be fooled again, so I've decided to play by my own rules. Your documents are missing, then you'll stay in the fortress of Meropid for the rest of your lives. Feladom. Utána hókon verlek. A wise decision. I make a note of that in your appeal. Csak elküldök egy-két levelet, és akkor ne lepődj meg, hogy a Geo Arkon, az Anemo Arkon, a Raiden Shogun, Nüvilet, Dendro Arkon egyszerre fognak hatalmas nagy pofon levelni neked. Ja, és Furina is. Why is this Christian? And then back on local you escorted back to the fortress of Meropid. Várjuk. Welcome back. Ha. Ja, van ilyen lehetőség is akkor. Attól még nyugodtan hókon vertem volna. Ők is csak a fejét fogja. Rüheli ezt a munkát. No, I feel that a appeal forms out for you already. But you should stay out of trouble until a final decision has been made. More specifically, do not rile him up. Nem csak lerugom a felső emeletről, az annyi éppen elég. Nyugi, megpróbálom a vízbe ejteni. De ha beszól nekem, akkor törhet az a kaponya. I thought I was getting a coworker who knew what he's doing, so I could be less stressed. But as it turns out, I've only gotten busier since you arrived. Akkor rúgjátok ki a francba. I really want to take a vacation in Natlan. No, de én is akarnék. Mi történt velük? They're being kept under strict watch now. If you don't want the same treatment, then follow the rules. In that case, should we go see how they're doing? Paimon doesn't understand any of this. We'll have to ask him. Talán tereng valami, hogy akkor is vissza kellett mennünk, hogyha a másikat választom, nem tudom, nem emlékszem. Látjátok, ezért szeretem hosszú évek után megcsinálni ezeket a questeket, mert tökéletesen elfelejtem, hogy mi volt. Hello. Mongolinnel beszéltünk, nem beszéltünk itt. Hello, lenne néhány kérdésem. Add your questions, whatever they are, to this form. Once we've categorized them, we'll answer them all together at a later date. Nem tudod ezeket csak úgy megválaszolni. I can determine whether or not your question is one which I can answer. Therefore, I am unable to give you an answer to that question. But if you wish, you can add the question to the form. Ezért tényleg kéne neki az a szabadság, mert kezd belül halott lenni. Szegény. De nem akarom kitölteni. És But here forms are how we create order. Forms are the only thing that can bring you any consolation. És te komolyan elhitted? Menjen Natlanba, ki fog nyílni a szemed. A harmadik is. If you are still unwilling to fill in the form, feel free to take a look around. The rules aren't just on paper, they're in our every move and action. Benne vannak az agyunkban. Több papír van bennünk, mint mikroműanyag.
You should be able to find the answers you seek if you pay close attention and observe. És megtanulod rühelni a világot, csak úgy, mint én. Hogyha figyelsz közel, és megvizsgálod a dolgokat, előbb-utóbb rájössz, hogy a büdös életben ennek soha semmi értelme nem volt. Mindaz a 2 hónapos várakozás, amire érkelhoztattam. Egyébként, amit mondtam többször is, hogy a kutyapárttal megpróbálnék valami politikai karriert nagy nehezen kialakítani, csak annyira szeretném, hogyha nem ezt az idióta Vogue irányt fognák meg. Jó, persze igen, a melegek jogai is fontosak meg, hogy örökbe tudják fogadni, ne ott a Zsolti bácsiéknál ragadjanak szegények a nevelőintézetekben, de nem prioritás. Bürokrácia sokkal égetőbb kérdés. Oké, most, hogy zavartalak. És már mondta, hogy... Sajnáljuk zavartuk. Monk Lane-t felírjuk. Na, róla mit írja egyszer tömb? Monglane, persze, hogy nem ismeri. Na. Mongáné. Mongoláén. Mongolúén. Ilyen szó se létezik, csak a mongol. Mongolúén. Morgané. Én a több ganét akarnék kilapátolni, akkor mondom. Félig angolul, akkor mondanám, hogy Morgané van itt a WC-ben. Mongáén. Manglént felvesszük. Na de, mehetünk föl. Mondom, és azért nem azért mondom, hogy az AI továbbra is ugyanolyan ostoba lesz, mint eddig, mert nyilván a jegyzetemben is fogadni mernék, hogy beimplementálták. Ja, egyébként ezeket egy pár ilyet elmentettem, lehet, hogy valamikor fogok erről valami videót csinálni, mert borzalmas, amiket csinál a Groknak a fordítója is, meg még előtte a Google-be épített fordítója a Twitteren. Join us and destroy the loudspeaker. Tear off. 10 coupons for welfare meals and vouchers. Sleeps interesting parties can visit supply warehouse to discuss details. Oké. Ez nem, ezeket nem tépem le, mert tudja, hogy valamit várjuk. Jó, mondjuk... Tovább ezeket letép. Lehet, hogy valami olyan questhez van köze, amit még nem aktiváltunk. Another day squandered, got nothing other than a bowl of disgusting minty bean soup. Yup. Oh boy, did you take down all the notes posted on the wall? Elvették a munkádat. That's supposed to be my job. I'm so touched. Someone actually took my job. Here, take the coupons. Thank you. Hogy rohadjál meg, miért nem találtalak meg téged előbb? Amikor vörös fejjel üvöltöttem, hogy miért nem találok valakit. Bazd meg! Végig itt volt a szemem előtt 30 kupon, és ők le kellett volna ezeket tépjem. Hogy rohadjak meg? És azt kerestem, vagy 10-20 percig. Na, be van ez zárva. Nem, bocsánat, ide kell állni. Higher. Itt vagyok, higher.
Hello? Keep me up. I'm looking! Mi érdekel van? Most... Megy még a net? Megy még a stream amúgy? Ja, megy még. Úgy néz ki, hogy a zavarodottságom elkapta a processzort is, és kisütött egy pillanatra. Azért mondom, hogy akkor még az előző videókártyám volt, jó. Vagy nem tudom, nem azt mondom, hogy előző bildem volt, de akkor is volt valami. Nem tudom pontosan mi volt, hanem annyit mondok régebben. Még az volt a probléma, hogy... Ja, elég volt annyi... Ez, hogy meg volt nyitva egyetlen böngésző, egyetlen tabbal, és akkor már net problémák voltak. Úgyhogy megnyitottam a böngészőt és elment az internet. Ja, tavaly augusztus óta van új kártyám, de lehet, hogy a Telekomnál oldották ezt meg. Mert hogy eddig 1660 Ti-n volt. Egy ilyen... relatíve régi videókártyám. Ja, 1660 Superem volt, most meg 1660 Ti-m, szóval nem túlzottan új. Mondjuk tavaly augusztusban is csak egy tápot kellett cserélni, mert az éget ki. Még nem tudom, hogy annak van bármi köze ahhoz, hogy elmegy az internet, hogyha megnyitok egy böngészőt, de mindegy, az legalább már megoldódott. Akkor szokott mindig az lenni, hogy nem tudok karaktert váltani, meg kiírta ezt, és akkor általában a stream is elment. Nem tudom miért. Nem tudom mitől oldódott meg. Na. Ezt ilyen átment Evil Sorcererbe kicsinálja itt a játékot. It's you. Indeed, it's me. Niall would probably call it atoning for my sins, but I've got seniority, so he doesn't get to order me around. Akkor mit csinálsz itt? Atoning for my sins, what else? Why does Paimon get the feeling that you aren't the least bit surprised? Did you already know Caterpillar's, do you know his true identity? I only knew that he'd been here for a long time, longer than any of us. As for the rest, is any of it really important? He looks like a human and he talks like one too. What can I say? I like chatting with him. Maybe appearances matter more to me than what's inside. Talán nem biztos. In any case, if you're looking for Caterpillar, he's inside. What about Lenore? Is she in there with him? She was taken to go fill in some registration form, but don't worry, she'll be back soon. Dun dun. Okay, then let's ask Caterpillar just what's going on with him. Jó, egyébként, hogyha új bármilyen eszközöm lenne, ami nélkül nem indulna el a gép, akkor azt mondom, szeptember közepe előtt még nem vennétek észre, hogy eltűntem egy pár napra, vagy akár 2 hétre, mint ahogy eddig tőlem megszokott volt. De ha szeptember közepe után tényleg egy hétre eltűnnék, akkor kicsináltam vagy a videókártyámat, vagy a memóriát. Ja, ezt még elmondom, mielőtt még beszélnék vele. A Chrome tényleg kitett magáért. Full kreténtolásban. Mikor láttam, hogy olyan egy-egy tab olyan eszméletlen sok memóriát zabál. Nem egyszer láttam, hogy ilyen egyetlen tab, úgyhogy meg van nyitva még legalább 5.
ilyen 10 gigát. 10 gigát elvisz, és visszamegyek az új lapra, az is legalább 6 gigát fogyaszt, mondom, az igen. És lemegyek a... Megnézem a feladatkezelőbe, hogy konkrétan mennyit fogyaszt. Hát ilyen 90%-ig ment, úgyhogy 16 giga RAM van a gépben. És összeadtam 5 giga, 5 giga, 5 giga, hát a Chrome szerint, ha ezeket összeadogatom, akkor legalább 30 gigát fogyaszt ez a szar. És nem használ annyit. Na mindegy, úgy hülyék, ahogy vannak. Meg ha azt mondaná valaki, hogy hát azokat nem kell összeadni, hanem itt a legnagyobb számít, akkor miért ír ki tabonként mást? Na mindegy, lényeg, hogy nem értenek hozzá. Úgy néz ki. Már minden rábíznak az AI-ra. I'm sorry for dragging you two into this. My plan was to get Lenore home to her family, then return on my own. But it looks like that plan was a complete failure. Ez a terv egy komplett bukás volt. Sok minden van, amit tőled megkérdeznék. I imagine so. You really are Caterpillar, right? I am. Then, you're a Hilichurl? I am. But aren't Hilichurls all kinda dumb? You look just like a regular kid before. Paimon doesn't know what's real anymore. You said before that you looked like this because you got sick after all. Everyone else thinks they'd rather not tell anyone. And you're also so good to Lenore and she trusts you too. És olyan jó vagy Lenorral és bízik is benned. But you're not a human at all if you're a Hilichurl. And you can trust me. Well... Válaszokat akarok a kérdésekre, amiket Noel tett fel. I'll answer all your questions truthfully. Mikor jöttél a Meropidi erődbe? Over 400 years ago. 400 years ago? When you said you'd been here a long time, Paimon thought you meant something like 3 to 5 years. But 400 years is like several generations, isn't it? Oh right, you're a Hilichurl. Mi volt a bűnöd? If you're interested in history, I was a member of the Nazi Sankreuz Ordo. I was found guilty of being an accessory to the master scheme. The Nazi Sankreuz Ordo? We've heard of that before. Még 400 év nem elég? Büntetés erre, vagy még... I'm surprised anyone still remembers it. The prophecy of the apocalypse. My master believed that he could stop this future destruction from coming to pass. És egyébként azért is hanyagolom még mindig egy kicsit a Fontaine megmentését, mármint az Archon Questet, hogyha elmenjük a Nazi Sankreuz Ordóba. Ó, a mocskostan ez! Egy pillanat és jövök. Ja, egyébként, hogyha megtalálom azt a... Tényleg az az utálatos nővérem is legalább anyámnak elmondta, hogy hol van az a strikoljmaszk, ami egyébként volt nekünk, aztán megmondta, csak már nem emlékszem, hogy hol volt, és anyámat nem kérdeztem, hogy neki mondta, hogy hol van, csak nem tudom, hogy hol van. Na. Szóval nem tudom, hogy hol van. Októberben végig majd nem a birka jelmezzel fogom nyomni, hanem a strikoljmaszkkal. A sikító nyúl.
Sajnos már fél 12 van. A tökönben van a papucsom. Nem látok semmit a lábam alatt. Meleg vagyok. Jött a 10 perces szauna. Hol a fülem? Hol a fülem? Jó, meg vagyok. Erre jött egy 10 perc. Ja, az időm már rég lejárt, de legalább szólni fog hangosabban. 10 percig másodperccel se több. A rohadt életbe. No, szóval, the prophecy of the apocalypse, my master believed that he could stop this future destruction from coming to pass. We need much to prepare for this. It's a powerful magic and also an evil plan. Sokat, hogy felkészüljünk rá. Egy erőteljes mágia volt, és egy gonosz terv. Már most melegen van, köszi a kérdést. But perhaps none of this is important now. Igen, van itt egy ilyen lyukká, hogy nem tudom kidugni itt a nyelvemet. But perhaps none of this is important now. Kicsit messze van az óra. Perhaps none of this is important now. The plan failed and the Nazi Sankreis Ordo has essentially ceased to exist. Whether Fontaine is destroyed or not, it no longer has anything to do with me. Létezik. Ha Fontaine elpusztul vagy nem, többé már semmi köze nincsen hozzám. Ki volt az a mester, akiről beszéltél? Azt hiszem Jakob. Nazi Sankreis, a powerful mage. He taught me human speech and granted me memory and intelligence. Was there really someone who could do something like that? But your appearance aside, you really do seem like an ordinary human. Though many details of the past have faded into memory, I remember this very well. This was a very, very long time ago. I couldn't change how I appeared to others at the wheel then. Many humans, some in finery, others in rags, some with curiosity, others with disdain, would all ask similar questions. Can villagers really talk? Are villagers really capable of intelligence? Ha már egyszer emberek voltak. My master raised the holy blade of Nazi Sankreis high. It was a ceremonial sword, so the blade wasn't sharp, but still it glistened in the sunlight. Behold, he said, even a hideous master such as this can attain wisdom and redemption through my power as the incarnation of Nazi Sankreis. Oh, I was one of his creations, and as a testament to Nazi Sankreis' power, I once wielded a blade for the Ordo. But the sacred sword evidently couldn't save my master from a fate of failure and ruin, and the mystical magical weapon no longer exists.
And there will be no more masters in human skin like me. Miért azt Lenoron segíteni? Because of compassion, humanity might be unattainable for me, but at the very least I can imitate it. Kezdek izadni. Nagyon. Just like how I learned to change how I appear to others. Paimon doesn't get it. Olvadok. Very slow to Spyman, you both innately possess kindness and benevolence. Because of this, you don't need to think twice about helping others. You simply do. Nem kell kétszer gondolkodnotok, mivel segítetek másokon. Egyszerűen segítetek nekik. If you look at their outcomes alone... Ráültem a parkincámra itt a bojtra. If you look at their outcomes alone, plenty of actions are indistinguishable from each other. We only agree that Lenore shouldn't stay in the forest Meropide, and that she should return to her family, so we can choose to help her. Nem maradhat a Meropide erődben, vissza kell térni a családjához, és mi megválaszthatjuk, hogy segítsünk neki. Rajtam segítsetek inkább. Itassatok meg! Itassatok meg! Your actions come from... Nem Paimon, jó? Your actions come from an innate benevolence that doesn't require excessive consideration or calculation. For me, however, it is because by doing so, I will be more like a human. Miért megteszitek, ettől emberebb leszek. Funny, isn't it? I never truly become human, yet I can't stop mimicking human behavior. Nem bírok leállni az emberségességgel, embereskedéssel. It's like a torment, as far as human law is concerned. I have long since atoned for my sin, but a human, what would a true human do? They will never forgive themselves for the mistakes they made, the harm they caused, and the people or things they failed to save. So my sins can never be absolved, and I will forever be my own prisoner. És mit tervezel ezután csinálni? I'll bring Lenore back to our family. Huh? But forget about getting out of the fortress. We can't even get past this door. I made a promise to her. A child is valahogy kijutott. So I have to fulfill it. She shouldn't stay here any longer, especially not by my side. Jó, a child könnyebben kijuthatott, mert ő nem olvad el a víztől. Shouldn't stay here any longer, especially not by my side. The geode mineshaft, it's a dangerous route, but it's feasible. Ja, tényleg itt jutottunk ki! Ja, csak leesett. Meg gondoltam, hogy igen, arra fogunk menni, meg is lepődtem, amikor éjszakra mentünk. The geode mineshaft, that's right! Clyde said that there's an opening there that leads outside. So the guards asked him to install a locking mechanism like the one at the Rift of Erosion. Jó, Clyde. Azt is mondta, hogy felkészült valami meglepetésre. Yikes, there's no way that's anything good. I sure you want to go from there? Paimon seems to remember that the research terminal there has to be
operated by two people at the same time. Azt mondja, a Terminátor legalább két embertől működik. And the Nora so small, Paimon doesn't think she'll be able to operate it. Why don't they help them, Lotus? Érted, megteszem, Paimon. Oké. Van néhány kérdésem még az Ordóról. I think there are other places better suited to discussing the history of the Nazi Synchronize Ordo. Somewhere that isn't the forest of Merapid, for example. Van még egy hely, ami erről beszél, magyaráz, ami nem maga az Ordo. Then we just have to wait until after Lenore is reunited with her family. Before any of that, we need to think of a way out of here. And we need to meet back up with Lenore. Ki innen. És akkor találkoznunk kell még Lenore-ral. Still will help us open the door, but there's a limit to how much she can help us. He should be at the entrance, right? Let's go ask him. Mit, hogy? Igen, segíts meg kinyitni az ajtót. Még valami? Let's go ask the guards first. Yippee-kopi. Vége van. Azt. Well, should we try knocking? Going somewhere? Leszedem az arcomat. Biztonság kedvéért nem teszem vissza a szekrénybe. Azt a macskos. Le se kell fürdenem, már úszok. De nem ezt ilyen vagy? You had something to do, sorry. Olyan macskos. Oké. Sima nyuszi, rendel még egyszer. Hogy az egyik cooldown nem tud hatással lenni a másikra. Hopp, gányó! Jó lesz így. Látszik, le van konyulva. Tökéletes. Na de, he had something to do. So he asked me to cover for him. When are people finally going to get into their heads that I have my own work to do too? Nem helyetteszettük le a plakátokat amúgy? Mi van még? És van nekem saját munkám is. Oh, then can we leave? You can, but it's dangerous out there. How dangerous, you ask? About as dangerous as the mental state of the new guard, I say. Ja, elszabadult. He really is a lunatic. I had no idea that there are so many guard mechs on the move. Not only that, people actually approve of his methods. És Risley sehol nincs. Now that I know how serious those people are. Milyen módszerei vannak.
Már nem is tudnám, hogy mennyire komolyak azok az emberek. If you want to go, you'd better be prepared. I mean, it would be best if you didn't come back again. Az a beszéd. But Lenore's not back yet. I'm here. Mr. Mao Boyle just brought me back. Ja, időse indítottam. Már megszoktam a Jussit teljesen. Then there's no time to lose, Lenore. I know we lost the last game to the evil sorcerer, but are you ready for a new challenge? A new game? You mean a new adventure? I'm ready. We can't let the evil sorcerer catch us again. Looks like they're all good. Are you ready then, Veres Lotus? Yeah. Mondjuk nézem, hogy későre jár, itt már talán befejezném, mert tényleg nem gondoltam, hogy ilyen hosszú lesz ez még. De mivel nyuszi vagyok, így... de mivel nem vagyok nyuszi, de nyuszi vagyok, ezért befejezem. Let's get the guard first. Ő beakadt. Ready to leave? Yes, take care. Oh yeah. Mi lesz, ha felfedeznek a csilibu-csiliba? Nyaka leesik egyből. Nem bírnánk el velük. This is completely different from what is necessary to use all this just to deal with 4 kids. Ez az. I protect you, Miss Pieman. Miss Pieman, don't be afraid of the hexes of those wicked sorcerers. I stop them for you. Print screen. Doesn't it mean they got Lenore? We've gotta be careful, Veres Lotus. We can't be discovered by the guards or seen by the searchlights. Pajmonbíról beszél, el se kapták őt. Go on. Our goal is the Geo. The mine shaft. Ez meg lemerül. Our goal is the geode mine shaft, so we have to go to the abandoned production zone level first. Anyway, let's head in the direction of the lift first. Na, ha nem akarom átrágni magam a fémen. Yes, the lift's guarded after all. What should we do now? Huh, why is there a searchlight here? Could it be the one that Clyde fixed before? Pieman doesn't know if he's fixed it yet. Maybe it'll be useful. Ja, bekapcsolhatjuk. Wow, who did that? Maybe some really new to do something that dumb. This is the operating. The new guy, you just wait. He left, let's get over there while we can. Addig elolvasom, amit ez az állat mondott. Még több munkát okoz nektek a new guy addig, oké. Okay. Hát hol a tökönben van? Must be someone really new to do something that dumb. This is why you need to read the operating manual before you use it. Menjél már. Oldalra állt. Ha
meglátnak, akkor most... Ja, az nem lát meg. Azt nem akarják, hogy lássák, ugye? Ja, hiányoznak már azok a 12 órás live-ok. Emlékszem végig ebben a... Nem tudom, hogy végig voltam-e, de azt hiszem végig egy 12 órás. Az még 2 éve volt, amikor még nagyban streameltem, többet, jobbat, hosszabbat. Én azt tervezem, hogyha minden jól megy és... Az neked látás? Mi van mögötte, megyek el? Jó. Könnyen boros választom ők, meg még csak ott vannak. Azt akartam mondani, hogy lesznek még 12 órás live-ok. Ezért terveztem volna nyárra. Minden egyes hónap végére egy 12 órás live-ot, de most már mindegy. There's a guards here too. Yes, there's a shell house speaker over there. If you use it to make some noise, maybe it'll attract the guards' attention. Majd give it a Pacs! Tetves kutya. Meg kinyírna minket. Ja, ez vízi stamina. Igen. És nem lehet ezt felkapni. Activate innen. Ó, tényleg el le kell nyúlni az áramot. Úgy. Safety first into production zone. What's that noise? Good, let's get out of here before the guard finds us. Nem. Eye for an eye. Ezt soha olvastam még ezt. You're back in the fortress of America yet again. Looks like you've got to find another way. Azt csináljuk. Bye bye. Ne kérj elnézést. Soha. About the drive valve to open the passage leading to the geode mine shaft. Huh, it feels like it's different from before. Valamelyik csak arra fog nézni. Ez a tetőves, amihez nincsen hírünk.
Mehet bele? Oda, indulsz. Csak nézzen arra, nem igaz, hogy nem tudtam úgy betenni. Mindegy, ez pörög, úgyhogy úgy arra kell nézni, nem úgy is. Hoppta! Jó, menjél tovább. Várunk. Na még. Na még. Na még. Nézzél rá. Stopp. Talán csak be lehet oda nézni, ha már itt van az a cucc. It's so different from inside the fortress, there's no traces of human buildings at all. Pénzt... Would people really work in a place like this? És egy ilyen is van, meg egy olyan is, ha Risley valaha meg lenne. Meg egy Cheerios. Kristály. Crystalline Path. 11-2-es még hiányzik. Ó, milyen lusták mostanában ezeket a kristályokat el se nevezik már. A mysterious tune from Nutland, mysterious tune from Nutcry. Is this the Geon mineshaft? I must heard of it before, but it's a little different than she imagined. Wow, what pretty rocks! Are all of these gems? It's Archeum, eléggé sugárzó. Archeum mining operation stopped after the Fountain Research Institute incident. Maybe we should keep our distance then. So there really is a research terminal here. Is there a note next to it? Could Clive have left it here? Let's see what it says. Oh. This locking mechanism can only be opened by two people simultaneously, as hallottuk. The energy storage unit has been removed from the front research terminal. The Geode mine shaft has been equipped with a flying energy thief. Initializing the front research terminal with an energy storage device is not advised unless protective measures have been taken. The flying energy thief is a trial product that has not undergone internal or peer review. It will pursue any entity carrying an energy storage device and disable said device. Loss of control or explosions occurring during the trial product's operation will be considered unfortunate accidents for which the manufacturer is not liable. Nyilván. It is strongly advised not to leave from here. Work in the production zone is arduous, but at the very least, it is not life-threatening. Ja, közben lejárt az idő. Turn back now if there is anything about the forest or metal pit that you are unsatisfied with. Please see Miss Manglin and fill out a survey. Ezt leveszem, ha szabad. Is
Is this the surprise Klein was talking about? More like a shock. To activate this research terminal, we need the mobile energy storage device, but once we have one, we'll get chased by sort of flying energy thief. Looks like we just have to beat this energy thief in a race. De a repülés gyorsabb, mint a futás. Hey, can you give up before the race has even started? There's going to be a race. I will be rooting for you too. Alright, let's leave this terminal to Caterpillar and Lenore. We'll take care of the rest. I keep watch. Be careful. Ó, szerintem egyelőre én itt befejezem, mert így is eléggé későre jár. Így Mikával intézek mindent. Jobb áldom nincs mára. Jó, felviszem ezt amennyire lehet. Retreat. A borzalmasakat elhasználom. Ez is az. Jó, max. 8-asig. Hogy feladatokat nem kaptunk legalább. Ez is csak 6-os. Nem néz ki jól, de legyen 8-as belőle. Nagyon rosszakat felhasználom. Jó, talán ez is a rosszabbak közé tartozik. Ja, 2 flatos, akkor mehet. Úgy. Jó, ma már befejezem, mert tényleg későre jár, és akkor holnap a Chiori fejlesztővel ezt befejezzük végre. Addigra pont lesz elég idő. Ja, és az eventből fennmarad még mindig a sztori. Van már vízünk is, remek. Még ezt a lehezt is följebb tudnál vinni. Ha tehetném, ha lenne annyi. Ja, ez meg mind elfogyott. Remek. Azt a 2-t bekraftolom. De jól azt fejlesztettem utoljára. Alig használtam morát, majd Chiorinál talán. Jó, menjünk az a monsterba. Süssünk egyet még. Nézem, a 3 órája csinálom, pedig csak 1,5 órát akartam streamelni megint. Ja, na ellen megint csak be kell fejeznem majd, igen, azt a questet. Ja, akkor néztem, hogy Noelnek a Hangout eventjének a befejezése után elkezdtem volna Faruzánét. Akkor láttam, hogy hozzá meg Tiny Story kezdik el, aki meg nincs meg, úgyhogy nem is kezdtem el. A standardeket nehezebb megszerezni, mint a limitáltakat. Gyakorlatilag. Jó,
csinálok egy hatost, ha nem adja ki, nem adja ki. Ott is van, Surveyor's Breakfast Sandwich. Mika's specialty, the luxurious spread before you is a veritable hell of ingredients. And as you take a small bite, each clearly demarcated layer of flavor and savory spice spreads throughout your mouth, as if you have climbed some mountain of gourmet. Are these the culinary skills he has owned while with the knights? Ja, egyébként meg tudom, hogy holnap Ninguánk szülinapja lesz. Nem, mivel Ninguánkhoz nincsen egyébként talent materiálunk elérhető, meg a bosshoz is még egyszer el kell menni. Az most nem számít bele, de Prosperity az ugye holnap nem lesz. Csak csütörtökön, ezért Shiorinak a sport szülinapját előbbre hozom. Hát tudom, kiválthatnám azt a sok artifactet is, de később. Mika, neked Mika. Kivakozza a szememet az a sok karakter. Simple single person stand. Ugyanonnan. Dainty fist. Jó, veszek egy Dainty Fistet, meg egy Hazel White Vestet. Meg ezt a kettőt megveszem. Azokat nem kezdtem el. Ez az. Nem tudom még mi volt a másik, várjunk. Jó, hát nézek ide. Lightning Protective Tent a másik. Ja, itt már van egy, nem basszus. Mindegy. Jó, akkor azt visszaszedem. Lightning Protective Tent. A moderate size tent that has a metal top that is set to protect against lightning strikes. Ezt meg már csak kiveszem. Ja, Here's a White Vest. The boys of Leo are named this ubiquitous crest of White Vest. The gradual yellowing of his leaves presages the colder weather to come. Jó, ma már nem
kell annyi, inkább ezek. Simple single person tent. A rather compact tent that a single adventurer can set up with ease and spend the night. It provides scant protection against the rain, however. A strong wind will simply blow the raindrops in through the tent side. Nem túl eső biztos. Bizony. Zsinókból már egy ideje ott volt. Ja, tényleg, nem is muszáj. Nem lett volna muszáj elvenni. Mikához. Vanishing Road Indicator, mert olyan instabil rakásszal még mindig, amit a hajóvas csinál, hogy az elképesztő. Ismerős ez a hely. この拠点の配置は初版騎士団偵察行動条例内の典例に通ずるところがあるんです。さすがですね。こんなに細かなところまでご存知だなんて僕感激しました。 Hogy tudod ezeket a kis részleteket is elsajátítani? Így. こんにちは。あなたの声が聞けて元気が出てきたような気がします。 Sokkal élettel telibb a hely. Ja, sokkal jobban tetszik a japán szinkronja. おはようございます。朝ごはんは食べましたか？まだでしたらかまどを貸していただければすぐにでも作りますよ。 Használtam a konyhát, nem tart sokáig. És akkor jár tényleg. Ja, ezeket a bambuszokat meg... Elteszem innen végre. Please save later, anyád valaga. Utána meg azt csinálja. こんにちは。あなたの声が聞けて元気が出てきたような気がします。 Jó, és Mika. 休まれるのですか？あなたはとても規則正しい生活をされているのですね。 Egészséges この a 点 napi は rutinod. 僕も見習わなければなりません。おやすみなさい。良い夢を。 Egyébként is jó itt. A Trevor lehet egészséges, de én nem. Na és akkor még felolvasom az üzenetet, amit kérte itt áll. Protecting your gear from the cold. I heard some time ago that there is steamed ordinary night planned to travel across all 7 nations. By now you must be getting close to Snezhnaya, am I right? All the masters who have been to Snezhnaya say the cold there is quite different from what we experience at Dragonspine. So please make sure you're well prepared for that. Kicsit megpróbálom inkább a japán szinkronja alapján felolvasni. In prolonged dry cold, the properties of metal components can change and your equipment may give out before you do. Fortunately, there's a way around that. Applying a thin, even coat of flaming essential oil can help mitigate the effects of extreme cold on swords and other weapons, and thus prevent them from becoming brittle. Doing this with leather goods can also keep the leather supple so that they won't snap the moment you pull on them. I have this little
tip comes in handy, especially since the gear you're using must be quite valuable and will so need extra care and attention. Also, the Grandmaster mentioned that we have plans to send a few knights on a study visit to Snezhnaya soon, and I'm on the list. És ezért sajnálom, hogy a múlt héten a szülinapján nem tudtam még felfedezni Snezhnayát, mert ő is ott volt. Vagy ő is ott lesz most Snezhnayában, stílszerű lett volna. Who knows, maybe we'll see each other again in Snezhnaya. És egyet beveszünk. Még egyet, meg még egyet. Ja, na vigyázzon, a mentésen nincs meg. És akkor ennyi lett volna a mai stream. Köszönöm szépen mindenkinek, aki itt volt. Legközelebb holnap jövök Chiori fejlesztővel. Körülbelül ez időtájt, amikor elkezdtem. Ha tetszett, iratkozzatok fel, vagy lájkoljatok, amit akartok, vagy kövessetek be Twitch-en, vagy iratkozzatok fel Twitch-en, ha teljesen elment az eszetek. Addig is, szevasztok! És boldog színapot Mika 2 hétre rá. Közben Twitch-en, ha még vagytok, egy